Az idei évben a koronavírus járvány az általános iskolák leendő elsőseinek beiratkozását is befolyásolja. A legtöbb intézményben vagy online módon, vagy pedig előre megbeszélt időpontban személyesen a járványügyi szabályok betartásával lesz lehetőségük a szülőknek beiratni gyermeküket. Ugye a megfelelő határidőben a közleményeinket közzétettük, amiben jeleztük, hogy egy héttel a beiratkozás előtt már lehet regisztrálni időpontra. Eddig érdeklődő szülők ezt meg is tették, hogy folyamatosan online módon történik majd a beiratkozás. Most időpontokat kérnek, és aztán a megfelelő iratokkal felszerelkezve pedig beiratják a gyermekeiket. Mi évek óta egy osztályt indítunk, hiszen az épületünk ezt engedi meg. Ez mindig telt létszámos, sőt a törvényi határ maxát szoktuk kihasználni. Most 25 diákra terveztünk, de már 27-nél tartunk, ahol meghúztuk a vonalat, tehát nem szeretnénk több gyermeket fölvenni, hiszen az már nagyon sok sűrűek lennének a gyermekek. Örülünk neki, hogy a szülők megtisztelnek minket a bizalmukkal. Nagyon érdekes volt, hogy megszokták már, ugye, hogy évek óta vannak nálunk ilyen előkészítők, és most is igényelték, úgyhogy hagyományos mód helyett a tanítónéni ment el, illetve találkozott velük, illetve az online formát választottuk, és olyan cukik voltak, ahogy ott a szülők ölébe ültek a kicsikék, és ott integettek a tanítónének, így ismerkedtünk egy kicsit. Az április 19-i újranyitásra már nagyon készülnek a pedagógusok és a gyerekek egyaránt. Az Árpádházi Szent Margit Katolikus Általános Iskola és Óvoda Nevelőtestülete 95%-ban élt a védőoltások beadásának lehetőségével, mondta el Fábrikné Király Klára, az intézmény vezetője. Már mi nagyon várjuk, aztán meglátjuk, hogy ugye a szakemberek ezt hogy ítélik meg. Azt látjuk, hogy a gyermekeknek hiányzik a közösség. Ezek azok a gyermekek, ugye, akik, hát minden gyermek számára szerintem nagyon fontos a közösség, de ugye ez az általános iskolai korosztály pláne, hiszen ők nem tudnak otthon elleni maguktól, tehát a szülőknek is nagy segítség lenne, ha most már tudnának jönni a gyerekek iskolába. Az első osztályosok beiratkozására április 15-én csütörtökön és április 16-án pénteken reggel 8 óra és este 16 óra között lesz lehetőség. A beiratkozásra vonatkozó részletes tudnivalókról az érdeklődők az iskola honlapján tájékozódhatnak.